Sziasztok, én Balázs vagyok, és ebben a videóban a fidget spinnerekkel fogunk foglalkozni. Na, ebben az első kérdés, mire jó? Arra jó, hogy lehet vele pörgetni és szórakozni, hogy pörög. Például így. És akkor lehet vele trükközni, meg minden. Második kérdés, miből készül? Műanyag, titánium, fém, sok minden anyagból készül, de homokból nem, meg vízből nem. Harmadik kérdés, milyen fajták vannak? Vannak titániumból készült fajták, van olyan, hogy egy ilyen kis pici pöcök kinyílik, meg vannak olyan videósok, akik igazából nem értem őket, hogy a fidget spinnerre tesznek egy ilyen vágó izét, és akkor láttam egy olyan videóst, hogy egy vágó izét lett, vagy egy kést tette a fidget spinnerre, oda tette a nyelvéhez így, és elvágta a nyelvét, ömlött a szájából a vér. Na, ezt én se értettem. Na, ezt inkább ne csináljátok. Hát, ott volt még egy 18-as karika, de az engem... Hát, annyira nem érdekelt annyira. És negyedik kérdés. Volt már? Igen, negyedik kérdés. Én milyen trükköket tudok, meg mennyibe kerül? Tudok olyan trükköt, hogy az ujjamon áll, meg ilyet, meg a gyroszkópikus erőt lehet érezni, hogy erőlködik a spinner. És az ára úgy 1500 vagy 1800, van melyik nagyon sokba kerül. Nekem nagyon tetszik, amióta megvettük. Szerintem jó, és szerintem próbáljátok ki ti is. Szóval ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!